Hát januárban eltelt 3 hét, és hozzám is befutott pár csomag, úgyhogy úgy gondoltam, itt az idő, hogy elkészítsem az idei év első Norbi Update videóját, melyben, ahogy korábban is tettem, az elmúlt hetek szerzeményeit szeretném bemutatni nektek. Sziasztok, Norbert vagyok, és üdvözöllek benneteket a csatornámon, illetve 2020-ban az első Norbi Update videóban. Ahogy azt korábban említettem, ebben a videóban az első 3 hét szerzeményeit szeretném bemutatni nektek. De még mielőtt belevágnék ennek a paknak a részletezésébe, azért szeretnék elmondani pár dolgot. Egyrészt a Norbi Update videókkal kapcsolatosan, egyrészt viszont az új beszerzéseimmel kapcsolatosan. Akkor kezdeném is rögtön a Norbi Update videókkal. Úgy döntöttem, hogy nem fogok csinálni minden héten Norbi Update videót, hanem csak akkor, amikor összejön egy tetemes pak, amit aztán érdemes itt bemutatni nektek. Persze ez nem jelenti azt, hogy ne értesülnétek az új szerzeményeimmel kapcsolatban, mert az új szerzeményeimet természetesen megosztom az Instagramon, illetve a Facebookon is. Úgyhogy ez itt a reklám helye, aki nem ismeri még a filmgyűjtés Facebook oldalt, illetve hát a csoportot, az lent megtalálja az elérhetőséget, illetve hát elég csak a Facebook keresőbe beírni a filmgyűjtés szót, és már is megtaláljátok mind a csoportot, mind pedig az oldalt. Ami a második dolgot illeti, a beszerzéseimet, hát tavaly egy picit elszaladt a ló, és rohadt sok pénzt költöttem erre a hobbimra, és nem biztos, hogy ezt hosszú távon szeretném csinálni, már csak azért sem, mert vannak azért más dolgok is, amik fontosak az életben. Hát úgy döntöttem, hogy ebben az évben azért húzok egy limitet, ami lehet, hogy ha forintra átszámolom, akkor valószínűleg egy elég magas összeg lesz. Én körülbelül 500 euróra, havi 500 euróra gondoltam, amit ugye minden probléma nélkül ki tudok fizetni erre a hobbimra, de ismerve azt a tényt, hogy mennyi exkluzív kiadvány jelenik meg, hát nem hiszem, hogy bele fogok férni ebbe az 500 euróba. Azt tudni kell, hogy a Filmarena Collection-t, illetve hát a Black Barons-t azt továbbra is szeretném szinte gondolkodás nélkül megvenni azért, hogy teljes legyen a kollekcióm. Oké, a Filmarena Collection-ből nem az, mert hiányzik az első, amit most horror áron itt ilyen 5-600 eurókért vesztegetnek, és annyit nekem semmiképp sem ér meg, lehet bármilyen csilli-villi, bármilyen limitált, azért 5-600 eurót egy kiadványért adni az nagyon sok. Szóval a Filmarena és a Black Barons-t azt továbbra is gondolkodás nélkül meg fogom vásárolni, abból mint az összes sorszámozottat és az összes sorszám nélküli kiadványt is, azonban a HDZ-t, a Mantalab, Nova Media, illetve Kimcsik között majd szelektálni fogok, és tényleg csak azokat fogom megvenni, amik igazából fontosak számomra. Na, ennyit akartam elmondani, és van még itt még egy fogadalom, újévi fogadalom, hogy 2020 a kibontások éve lesz. Igazából sokat gondolkodtam ezen, és úgy döntöttem, hogy nincs értelme a kiadványok zömét bontatlanul tartani a polcon. Egyrészt eladni most nem szeretném őket, és ha meg el is fogom őket adni, szerintem egy jó állapotú kiadványért körülbelül ugyanannyit el lehet kérni, mint amennyibe újkorába került. Úgyhogy ezeket akartam elmondani itt még az első Norbi Update videó előtt, és akkor most bele is vágnék a kiadványok részletezésébe. Hát itt van előttem ez a hát viszonylag szegénynek mondható pak, és remélhetőleg innentől kezdve már nem lesz olyan pazi nagy csomag itt előttem a Norbi Update videókban. Voltam Magyarországon, ott becsúszott egy kiadvány, érkezett csomag az Amazonról, a német Amazonról, befutott egy Zavi, megjött a svéd csomag, azt már ugye láttátok a kicsomagolós videómba, megjött egy kimcsi kiadvány is, és jött egy Filmarena is, és itt van az elmúlt 3 hét csúcsa, a Batman Anthology doboz a HDZ-tától. Na, és akkor bele is vágok a kiadványok részletezésébe. Először kezdeném az elsővel, ez egy magyarországi szerzemény. Meg is mutatom, hogy miről van szó. Ez Ed Sheeran Jumpers for Goalposts című koncert Blu-ray-je, amit a Wembley stadionban adott koncertjekor rögzítettek.
Hát azt kell tudni róla, hogy eredetileg bementem egy médiamárba, nem akartam semmit se venni, majd úgy körbenéztem, és felleltem Ed Sheeran BD-jét. És úgy döntöttem, hogy nekem ezt a 13 eurót megéri, ami egyébként kevesebb, mint itt az Amazon. Úgyhogy beszereztem ezt a Blu-ray-t, úgyhogy nem jöttem ki üres kézzel. Hogy is nézne az ki, hogy bemegyek valahova, és nem veszek semmit. Egyébként nem nagyon szeretek úgy bemenni, nézelődni, hogy nem tudom biztosan, hogy valamit mindenképpen venni fogok. Akkor inkább be sem megyek a boltba, mert az fölösleges időpazarlás. Na, a következő két kiadvány a német Amazonról érkezett. Az első közülük, ez az a Kék Ördög, azt hiszem, hogy ez a magyar címe. Ahogy látjátok, ez egy Blu-ray, és azt kell tudni róla, hogy bizony tartalmaz magyar szinkront. Be is mutatom ide a kamerába, nem tudom, hogy mennyire fog látszani, ott van valahol, hogy ungáris. Úgyhogy vártam sokáig, gondolkodtam, hogy beszerezzem-e vagy sem, de végül is aztán úgy döntöttem, hogy jobb inkább most beszerezni, mint várni tovább, mert félek attól, hogy el fog fogyni. Egyébként Surround a magyar hang. Csodálkozom, hogy nem hozták be Magyarországra. Magyarországon, ha jól tudom, csak a DVD jelent meg, pedig van belőle Blu-ray is. A következő Amazon szerzemény az egy Steelbook, és ez a Támadás a Fehérház ellen 3, a Védangyal bukása, vagy valami hasonló, azt hiszem a magyar címe. Hát erről azt kell tudni, hogy ez bizony nem tartalmaz magyar szinkront, az még csak hagynám, hogy ez nem tartalmaz, de Magyarországon nem lehet sehogy sem beszerezni, mert senki nem vállalta be, hogy kiadja. Tudom én, hogy legtöbb helyről az jön le, hogy nem éri meg kiadni se DVD-n, se Blu-ray-en. Igazából ez egy nagy baromság, hogyha okosan csinálnák, akkor mindenképpen megérni, és nem panaszkodni kell, hogy mindenki letölti torrentről, hanem tenni az ellen, hogy tényleg legyen kínálat a boltban, és egyre többen vásároljanak filmeket legális forrásból. És most nem csak a fizikai médiumra gondolok, hanem arra, hogy akár mondjuk az iTunes-on, vagy talán a Google Play-en is vannak filmek, azt nem ismerem, ott is meg lehessen vásárolni egy-egy filmet magyar vonatkozással, lehetőleg szinkronnal, hogyha létezik hozzá szinkron. Szóval ez volt a Támadás a Fehérház ellen harmadik részének Steelbook kiadása, úgyhogy most már teljes a trilógia. Mindhárom részből nekem megvan a Steelbook, csak hát sajnos a harmadik részhez valószínűleg nem lesz magyar vonatkozású lemez. Hát igen. Na, ez volt az Amazon, a német Amazon, a következő öt kiadvány az Svédországból érkezett, tehát ezeket nem szeretném külön részletezni, mert a svéd csomagom kicsomagolásáról csináltam egy videót, amit vagy itt megtaláltok, úgyhogy csak gyorsan bemutatom egyesével a kiadványokat. Az első a Taplógáz, Ricky Bobby legendája, vagy balladája, vagy valami ilyesmi a magyar cím, magyar szinkronnal a mozis változat. A következő kiadvány a Darabokban, ez nem jelent meg Magyarországon, ha jól tudom, még DVD-n sem, van rajta magyar szinkron és magyar felirat is. A következőnek a címe azt hiszem Lankadatlan Divikok Story, vagy Divikok Storia. Hát ezt csak azért vállaltam be, mert fillérekért adták, azt hiszem ilyen 1,50-1,70 körüli összegért euróban természetesen vesztegették. Ez korábban megjelent Magyarországon is, de évek óta nem kapható. Akkor a következő kiadványa Vékony Jég. Ez csak DVD-n jelent meg Magyarországon, pedig van belőle szinkronos Blu-ray is, és a következő kiadvány az a Vademberek hajszája, szintén ugyanazt elmondhatom, mint amit a Vékony Jégnél mondtam, hogy csak DVD-n jelent meg Magyarországon, pedig van belőle szinkronos Blu-ray is. Na, ez volt tehát a svéd csomagom, és akkor most jöjjön az egyedüli árva Zavi kiadvány, ami januárban érkezett, ez a Doctor Strange 4K UHD plusz Blu-ray kombót tartalmazó Zavi exkluzív steelbookja.
Sajnos magyar vonatkozást egyik lemez sem tartalmaz, de hát én a Steelbook miatt választottam, hogy teljes legyen a Zavi Marvel kollekcióm. Úgyhogy ez volt akkor a Doctor Strange, és akkor most már jöjjenek a, hát az ingyenc falatok, ahogy mondanám. Az első közülük egy kincsi kiadvány, ezt be is mutatom, ez a Jackie Brown lentikuláris full slipje. Ahogy látjátok, nem tudom, hogy mennyire látszik ez a felső kamerában, valószínűleg látjátok ezt a lentikuláris effektet. Ez a Jackie Brown, hát sajnos magyar vonatkozás nem tartalmaz, de majd a magyar vonatkozású lemez kerül bele. Sokak szerint ez a Steelbook elég csúnya, nekem egyébként tetszik, mert nem szokványos. De erről majd fogok csinálni egy kibontós videót, kicsomagolós videót, és akkor majd be fogom mutatni nektek, hogy is néz ki a Jackie Brown. Ez volt tehát a kimcsi, és akkor most jöjjön a Filmaréna. Januárban egyébként a Filmarénától kettő csomagot várok. Az egyik az már befutott, úgyhogy itt van előttem. A másik az már Budapesten vár, úgyhogy legközelebb, amikor megyek Budapestre, akkor már azt ott át tudom venni. És hogy miért kérem Budapesten a csomagot mindig, vagy legalábbis többnyire, azért, mert fillérekbe kerül a kiszállítás. Körülbelül ilyen 6-7-szerese. Míg Budapesten ugye fix összeg, azt hiszem 99 cseh korona, ide Ausztriában meg a tömegtől függően változik, és azért egy ilyen 3 kiadvány tartalmazó csomag postaköltsége körülbelül 700 cseh korona körül van, szóval körülbelül 7-szerese annak, amiért Magyarországra szállított a Filmaréna. De ez csak így a dolgok margójára mondtam el. Hú, az első kiadvány az egy sima Steelbook, ez a Pókember idegenben 4K UHD plusz BD3D plusz BD plusz bónusz BD tartalmazó lentikuláris sorszámozatlan steelbookja. Hát ez a steelbook fog majd belekerülni a facba is, de hát én ugye meg szoktam venni sorszám nélküli változatát is, csak azért, hogy teljes legyen az egész Filmaréna collectionem. Úgyhogy ez most megvan, de természetesen jönni fognak majd a külön full slipek is, és majd a Maniacs box is a Spider-Man-ből. Erről is majd szeretnék egy kicsomagolós videót. És akkor van itt még kettő Filmaréna, kettő full slip XL, az első közülük a First Man, azaz az első ember. Ez egy 4K UHD plusz BD-t tartalmazó kiadvány, mint a 4K-n, mint a sima Blu-ray-en ott van a magyar szinkron és magyar felirat, és szerintem ez lesz a következő kicsomagolós videó. Szóval ez volt az első ember, és akkor következik az utolsó Filmaréna szerzeményem, amely az első 3 hét során érkezett. Ez is egy Filmaréna Collection, ez a Schindler listájának 25. évfordulós kiadása. Szintén egy lentikuláris full slip XL-ről beszélünk. Nem tudom, hogy ez mennyire látszik, de azért valamennyire csak látszik. Ez egy 4K UHD plusz BD-t tartalmaz, de csak a sima Blu-ray-en van magyar vonatkozás, magyar szinkron. A 4K-n nem a csehekkel vagyunk egy lemezen, sajnos. Úgyhogy aki ebben magyar vonatkozáson 4K-t szeretne, annak meg kell vennie. Vagy Magyarországon, vagy akár máshol, ahol magyar vonatkozással is kapható a Schindler listája, a 4K lemez természetesen. Na, ennyi volt a Filmaréna, és itt az utolsó dolog, ez a gyönyörűség. Ez a gyönyörűség Kínából, vagy Hongkongból érkezett pontosan, és ahogy látjátok, ez a Batman antológia, mint a 4 résszel, és azt bemutatom ide is a felső kamerába, hogy lássátok, majd kiderül, hogy mennyire látszik. Meg is fordítom, mert így jobban látszik. Ahogy látjátok, a dobozban benne van mint a 4 rész, külön full slipben. És így néz ki a doboz, de erre majd ki szeretnék térni egy külön kicsomagolós videó keretén belül. És ezt ide le is rakom.
Úgyhogy ennyi volt az első 2020 első Norbi update-je. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, és megköszönném, hogyha fel is iratkoznál a csatornámra. Hamarosan egy újabb videóval jövök, és addig kérem, ha nézzétek meg a többi videómat is. Legyen szép napotok, és 2020-ban is legyetek jók. Sziasztok!